Jó estét kívánok, köszöntöm az Esti Mérleg nézőit. Novemberben közel 120 ezer fa telepítése kezdődik meg Székesfehérváron. Többek között itt a mögöttem látható területen ugyan még nehéz elképzelni, de egy kis erdőt alakítanak majd ki. Ezen kívül a város számos területére kerülnek új fák, erről lesz szó a mai műsorunkban. Egyelőre nehéz elképzelni, de ezen a területen néhány éven belül erdő lesz. A Sóstó-Sárkeresztúri út felüli bejárata mellett korábban egy étterem és faiskola működött, azonban ezek elbontása után üresen maradt a terület. A tervek szerint ide 5000 darab fát ültetnek novemberben. Nagyon szép kemény lombos erdőt szeretnénk itt létesíteni, amely kocsányos tölgyből, kőrizsből, juharokból, szélből állna. Természetesen ezek a fák még nem ilyen 2-3 méteres fát kell elképzelni, hanem erdészeti módon lesznek elültetve ezek a növények, tehát gépi telelkészítést követően ilyen 20-30-50 cm-es fákat ültetünk el ebben a darabszámban, amit említettem, és akkor ápoljuk, gondozzuk éveken keresztül, mindegy 10 éven keresztül gondozzuk az erdőt, kapáljuk a csemetéket, és a sor közt pedig tisztán tartjuk, és abban a reményben, hogy majd itt a nagyon szép kis erdő fog ugye díszíteni ezt a környéket, és növelni a városnak a zöld területét itt a Sóstó szomszédságában. Illetve a polgármester úr is említette, hogy a Palotaváros mellett a Fehérvár Tüdeje program kapcsán tervez a város mindegy 11,3 hektár erdőt létesíteni. Hasonló fafajokból fog állni az erdő, talán a kocsányos tölgynek lesz a részaránya egy kicsivel nagyobb abban az erdőben. Ott is hasonló módon történik az erdő kivitelezése, mint itt, ahol most állunk. Tehát nagy örömünk te szolgál, hogy amit évekkel ezelőtt a Székesfehérvár Erdőért Egyesülete kezdeményezett, hogy a városnak a zöld felületét emelje, hogy bekerüljön Fehérvár is azon nagyvárosok közé, ahol a zöld felületnek az aránya meghatározó a város életében, illetve az emberek számára is kedvező klímát és feltételeket teremt, élhetőbbé teszi a környezetet. Tehát ez nagy örömünkre szolgál, hogy polgármester és a város most ilyen nagy erőfeszítésekkel próbálja ezt megvalósítani. És az Erdőért Egyesület, illetve a Vadex Mezőföldi ZRT is ebben együttműködik a várossal, és felülállja a kapacitását és a szakértelmét. Miként lettek kiválasztva ezek a fajták, tulajdonképpen a fafajták, és mennyi időbe telik majd, amíg majd erdő kinézete lesz? Igen, tehát ez egy szakma, az erdőgazdálkodás. Itt nem csak úgy találomra ültetjük el a növényeket, hanem itt is, illetve majd minden más erdőtelepítésnél egy termőhely feltárás megelőzi az erdő telepítését. Tehát megnézzük a talajt, a talajnak a szerkezetét, tulajdonságait, egyes nyomelemeknek a részarányát, és annak megfelelően választjuk ki, mely fafajok alkalmasak erre. Én azt gondolom, hogy az által említett fafajok itt ültethetőek, tehát azért van némi tapasztalatunk a környéken, hogy milyen talajtípusok vannak, és a termőhely mit enged, de természetesen erre a termőfeltárásra sor fog kerülni, és akkor fogjuk megállapítani, hogy milyen technológiával és milyen növényeket fogunk milyen egyarányban, vagy darabszámban ültetni. Tulajdonképpen itt ugyan ez a kis erdő, ez egy fél hektáros lesz, tehát azt mondhatom, hogy a mi erdőgazdálkodás léptékünkben ez nem olyan meghatározó. A város életében azonban igen, főleg olyan tekintetben is, hogy a Sóstó szervesen fog csatlakozni. Tehát a Sóstó mellett, a Sóstó határában tulajdonképpen egy meglévő nagyobb erdőtömbhez fog csatlakozni ez a kis fél hektár. Így én azt gondolom, hogy városi léptékben ez azért elég jelentős, illetve azok a célkitűzések, ami a Palotavárosban és a tüdőprogram kapcsán fog megvalósulni, mindenképpen egy nagyon örvendetes és számottevő léptékű lesz az itt lakó emberek számára. És az állatvilág számára is, hogyha jól sejtem, akkor milyen állatok fogják majd birtokba venni tulajdonképpen ezt a területet? Hát igen, itt a Sóstó környékén találkozunk őzzel, főleg a nagybot közül talán ez a legmeghatározóbb, illetve éppen a napokban láttam egy fényképet, ahol egy nyulat fényképeztek le valamelyik fehérvári utcában. Tehát is a madárvilág biztosan birtokba fogja venni, és nagyon gazdag madárvilág van ezen a környéken. Tehát főleg ezekre gondolok a kérdésre válaszolva. És hogy mikor lesz erdő belőle? Ugye mi azt szoktuk mondani, hogy az erdőt nagyapáinktól örököltük,
és az unokáinknak ültetjük. Tehát hasonló gondolat vezi ezt a kis ültetést is. Azonban azt gondolom, hogy ha megadjuk a módját az ültetésnek, és meg fogjuk adni, tehát ápolni fogjuk az erdőt, intenzívebb lesz a növekedése. Tehát azért már látványban is, és egyéb más funkciókban is, egy 15 év múlva szerintem már azért meghatározó lesz majd. Ez az ápolás, ez tulajdonképpen miben merül ki? Igen, tehát amikor egy kis fát elültetünk, akkor az eredménynek csak felét képezi az ültetésnek a szakszerű végrehajtása. A másik fele, a megeredés sikerességének a másik fele pedig az ápolási munka. Tehát olyan gyomvegetáció veszélyezteti az illedő maradását, amit nekünk évről évre, évente többször alkalommal vissza kell szorítani. Tehát például itt tervezzük, hogy kapálni fogjuk a csemetéket évi 3-4 alkalommal, illetve a sor közét kaszáljuk, tehát nem engedjük, hogy a gyom vegetáció hátráltassa a növekedését, folyamatosan arra törekszünk, hogy fényhez jusson a kis növény, hiszen szüksége van neki is a fényre, a csapadékra. Tehát azzal, hogy megkapáljuk, azt szokták mondani, hogy egy kapálás fölé egy öntözéssel is. Tehát megszüntetjük a kapillaritását a talajnak, a pálogatását, és ezzel tulajdonképpen megőrzi a talaj a nedvességtartalmát, jobban tud hasznosítani a növény ezt a nedvességtartalmat, tudja hasznosítani, és ezáltal intenzívebb lesz a növekedése. Tehát ezt az évi 3-4-szeri kapálást, illetve kaszálást fogjuk úgy terveim szerint egy olyan 7-8-10 évig folytatni, attól függően, hogy mit kíván meg majd az a kis csemete. Még egy kérdésem lenne, hogy ez a kis erdő, ez majd látogatható lesz a székesfehérváriak számára is, vagy ez itt megmarad a természet? Természetesen látogatható lesz, mint hogy a sóstó is. Eleinte egy kis védőkerítéssel fogjuk védeni, amíg nem nő meg olyan méretűre, hogy kiránduló erdővé minősüljön. Tehát eleinte korlátozzuk, úgy tervezem a bejárást, de később, amikor már olyan méreteket öltenek a kis fák, akkor természetesen mindenki számára látogatható lesz majd. A palotavárosi tavak mentén található 7,5 hektáros területen 113 ezer fát ültetnek, de a városgondnokság a város különféle pontján további 200 fát telepít. Ezek elsősorban a Palotavárosban, a Svébisgmünd utcában és a Gugásvölgyi úton kapnak helyet. Kifejezetten várostűrő növényekről van szó, amelyek fontos szerepet töltenek be a város levegőinek tisztításában is. Nagyjából egy 50 éves egyed, például képes 50 kg oxigént termelni egy vegetációs időszakban, tehát mikor lomba van ez a fa, megköt nagyjából 70-80 kg széndioxidot. Ugye nem mehetünk el amellett, hogy mekkora klímavédelmi szerepe van, tehát szintén egy ilyen vegetációs időszakban egy ekkora fa, ez akár 5000 liter vizet is el tud párologtatni. Hát, hogy abba belegondolunk, azért az azért nagyon jól tud nekünk esni a nyári magas hőmérsékletű hőhullámokban, hogyha egy ilyen fa nyújtja és igazából végzi a saját kis munkáját. Hát a másik dolog ugye, amit szintén, amiről el lehet mondani a mai világban, ugye a felgyorsult életünk során ugye rengeteg károsanyag kibocsátás keletkezik, akár a közlekedés során, akár az ipari tevékenységünk során, és a fák ebben mind nagyon nagy szerepet nyújtanak, hogy ezeket a károsanyagokat, akár a port, akár a szennyezőanyagot, akár a kormot, ezeket meg tudják kötni a levélfelületen. Tehát egy ilyen nagyméretű fa, tehát képzeljük el, hogy mondjuk négyzetméterre képes 800-1000 négyzetméternyi lombfelületet produkálni, ezt úgy kell elképzelni, hogy mondjuk fafajtól függően fogjuk a faleveleket, és akkor mondjuk egy focipályára mondjuk elkezdjük kirakni egymás mellé a leveleket, és akkor összeszámolhatjuk, hogy ez mekkora bioszolárnak is mondható ez a felület. Tehát hatalmas szerepet játszik be a szűrésben. És hát egyéb olyan funkciói is vannak, mint például az árnyékolás, ami városi környezetben is nagyon fontos. Gondolhatunk akár a felmelegedő autókra, vagy éppen a felmelegedő utcákra, ahol burkolt felület van. Tehát ezek a fák, ezeket mind meg tudják oldani, és hát ez a legfontosabb szerepük, amit el tudnak látni. És hát ugye összességében, hol pedig települ egy adott helyre egy erdő, az pedig nagyon fontos védelmi sávot tud ellátni. Tehát nem beszélve az említett funkciókról, nagyon hasznos ökológiai szerepet tölt be.
A fásításról pénteken dönt Székesfehérvár közgyűlése. Korábban kísérleti jelleggel történt már erdősítés a városban, amely sikerrel zárult. Beterjesztettük azt az előterjesztést, ami folytatja a Fehérvár tüdeje programon belüli erdősítési programot itt Székesfehérváron. Ugye ennek első állomásaként 54 ezer fa elültetésre került már évekkel ezelőtt, 3-4 évvel ezelőtt a elkerülő út túlsó részén. Ott az eredmények szerencsére nagyon pozitívak, ezért tudjuk folytatni ezt a munkát. A Városgondoksággal, a hivatalunk környezetvédelmi szakembereivel és a Vadex-szal közösen. A szakemberek megtalálták azokat a területeket, ahol a program folytatható. Erről fog most a pénteki közgyűlés dönteni. Az egyik területen, ami egyébként szintén a város viszonylag szomszédságában található, több mint 7,5 hektáron fogunk 113 ezer fát elültetni, és a szakemberek ezt a munkát meg fogják itt tenni a sóstó mellett, a vadibolya helyén felszabaduló területen, ami nem beépítésre kerül, hanem egy ilyen ligetes erdő kerül kialakításra, 5000 fa egyeddel, azt gondolom, hogy ez is nagyon szép szám, illetve a Városgondnokság szintén novemberben 200 nagyméretű fát fog elültetni a város különböző erre kijelölt pontjain, tehát több mint 18 ezer fa ültetésre kerül sor novemberben. A szakemberek azt mondják, hogy ez novemberben, november második felében egyébként meg is fog történni. Itt ezen a területen is pár évig el lesz zárva egy pici, bár áttekinthető kerítéssel, ezzel is védjük majd a fákat azok növekedése során. És fontos, hogy a pénteki közgyűlés az nem csak arról dönt, hogy a faültetés megtörténik, hanem arról is dönt, és annak a forrását is biztosítja, hogy 8 évig ennek, ameddig a szakemberek szerint ez indokolt, a folyamatos gondozása is meg fog történni. Egyébként ez így együtt 54 millió forintba kerül. A környezetvédelmi alapból biztosítjuk a Városgondnokságon keresztül ennek a forrását. Biztos vagyok benne, hogy ez az az ügy, amivel minden fehérvári egyet tud majd érteni. Nem csak beszélünk tehát a környezetvédelmi, klímavédelmi kérdésekről, hanem teszünk is annak érdekében, hogy akár a levegőtisztaság, akár a klímavédelem vonatkozásában előrébb tudjunk lépni. Mindig elmondjuk, hogy nagy érték a sóstó, és most ez a kis véderdő egy kicsit a sóstót is védeni fogja a nagy forgalom zavaró hatásától, de biztos vagyok benne, hogy az embereket is és a közös élővilágunkat, környezetünket fogja szolgálni. Úgy gondolom, hogy méltán lehetünk büszkék Székesfehérvár zöld területeire, gondolok itt a sóstóra, vagy akár a belvárosi parkokra, hiszen nagyon sok rengeteg fánk van, fasoraink vannak. Miért tartja fontosnak ezt ennyire a városvezetés? Én úgy érzem, évekkel ezelőtt mindenki felismerte, és biztos vagyok benne, hogy hozzátehetem, hogy pártállástól függetlenül azt, hogy ez egy kiemelten kezelendő kérdés, és így is kell ehhez hozzáállni, és nem beszélni kell csak róla, bár a szemléletformálás is fontos, de fontos, hogy tegyünk is ennek érdekében, amit csak lehetőségeink megadnak nekünk. Ugye a sóstó megvédése, a csónakázótó megvédése, az alsóvárosi rét állami segítséggel a Modern Városok Programban történő megvétele, és ezzel elértük azt, hogy az alsóvárosi rét ma már zöld besorolású, tehát nem beépíthető terület, ugye több mint 100 hektárt tudtunk így megmenteni, és a Fehérvár tüdeje program is ennek része volt, hogy mindegy 180 hektáros zöld programot valósítsunk meg. Ebbe van rét, van jelentős erdősítés, következő években szeretnénk egy virágos kert, egy nagy virágos kertet, a város kertjét kialakítani, azt gondolom, hogy ez is fontos. És amit nagyon jól visszaigazol ezt a törekvést, az még a fiatalok hozzáállása, akik nagyon fogékonyak ezen téma iránt. Én folyamatosan kapom az önkéntes munkára való felajánlást diákoktól, akár Instagramon, akár más felületeken, hogy ők szeretnének jönni faültetésben részt venni, szemétszedésben, hulladékgyűjtésben részt venni, virágosításban részt venni. Úgy gondolom, hogy ez is fontos visszajelzés. Ugye hamarosan lesz egy világméretű megmozdulás a klímavédelem érdekében, ezt telekis diákok szervezik Fehérváron. Ők is megkerestek bennünket, hogy ebben segítsünk, hogy ők hagyj fejezzék ki az elkötelezettségüket.
És talán még egy programot érdemes mondani, már csak azért is, hiszen ebben a programban is részt vesz a Városgondnokság, ugyanúgy, mint a Virágos Fehérvár program lebonyolításában is, és több mint 2700 pályázó jelezte már pályázati szándékát, ami minden korábbi rekordot megdöntött, és még úgy látjuk, hogy még mindig emelkedik, és még biztatnék is mindenkit, hogy még mindig van néhány nap, hogy erre jelentkezzenek. Tehát én úgy látom, hogy nem csak elvárják az emberek, hogy ebben az ügyben történjen valami, hanem maguk is szeretnének valamilyen módon ehhez hozzájárulni, és ez megint mit erősít? A közösséget egy olyan közös cél érdekében, ami mellett össze tudunk fogni, ez pedig a klímavédelem, környezetvédelem, a fatelepítés. És azért 118 ezer fa azért azt szerintem nem kevés. A felsítési programot még idén végrehajtja a város. A telepítés és a fenntartás 54 milliós összköltségét a környezetvédelmi alapból finanszírozza az önkormányzat. Kedves nézőink, ez volt már az Esti Mérleg. Én köszönöm megtisztelő figyelmüket, tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra!